Üdv újra a csatornámon, ahol bizonyos formába minden szülővárosom. Tarts velem ezennel is! My rich dad started teaching me to be a rich man by playing the game Monopoly. So in 1994, my wife Kim and I decided, why don't we put onto a game board what my rich dad taught me so people can have fun learning. So this here is the cash flow game. There's actually two game boards. This is the first one. The first thing here you notice there's two tracks. This is called the fast track, and this is called the rat race. And most people are trapped in the rat race. So if you follow the advice of go to school and get a safe, secure job and buy a house and have kids, you get stuck inside this rat race and you never get out. So the object of the cash flow game is to increase your financial IQ so you can get out of the rat race, to have more passive income so you don't have to work anymore, so your money's working hard for you. Then you get on the fast track. You thought the game was over, but it's only just begun. Még így az elején leszögeznék néhány dolgot. Elsősorban senkit sem akarok megsérteni ezen videóval. Másodjára ez nem egy reklámvideó az Amway számára. Harmadjára pedig ez csak egy élettörténet, ami megtörtént velem az Amwayen belül. Úgyhogy, ha te akarod, csinálj csak tovább. Mivel is eszik azt az Amwayt? Röviden, egy olyan elektronikus üzlethálózat, amelyen keresztül különféle termékeket vásárolhat, adhat el az ember. Akik belépnek a rendszerbe, azok olcsóbban vásárolhatnak, és az eladott termékek árából 25-30%-os árrést kapnak. Sőt, akkor is pénz jár, ha új tagot behoznak a rendszerbe. Minél többen vannak beiratkozva utánad, és vásárolnak, annál több lesz a bejöveteled. Bár a felső réteg tagadja, és az ellenkezőjét állítja, ez is csak egy ugyanolyan piramisrendszerre épülő üzlethálózat, ahol a felső 10 000 jár igazán jól, a többi pedig nyomorba tengődik kihasználtan. Ismertetőként elég is lesz ennyi. Lássuk inkább, hogy jártam én. Hogy Kolozsvárt mikor vette kezdetét az elmélyezés, azt nem tudom. Én viszont 2007-2008 között voltam benne egy kis ideig. 2006-ban egyik jó barátom megpróbált bevonni az Amwaybe. Sikerült leláznom. Ezután történt az, amire egyáltalán nem számítottam. Annak idején szüleim révén egy független, karizmatikus felekezetű közösségbe jártam, aminek Eklézsia volt a neve. Több nevet inkább nem fogok mondani. A lelkésze egyik magyarországi ismerőse által beiratkozott az Amwaybe, majd elkezdte propagálni az illető üzletet a gyülekezetben. Sokan beléptek a hálózatba, majdnem az egész gyülekezet. Jól emlékszem, egyszer azt is mondta a lelkész, hogy neki szólt Isten, hogy csinálja az Amwayt. És aki vele együtt fog munkálkodni, az is meg lesz áldva, ha nem is fog nagy dolgokat tenni az illető üzleten belül. Engem nem sikerült megfogni. Anyukám viszont igen, de hamar otthagyta. Na, de jött 2007 ősze, amikor az akkori Eklézsia gyülekezet segédlelkészének, aki jelenleg a főlelkész, sikerült rábeszélnie, és beiratkoztam én is az illető bizniszbe. Azt mondta, próbáljam legalább ki 6 hónapig, és ha nem tetszik, majd visszaküldhetem a próbatermékeket, az Amway pedig visszaadja a befektetett pénzt. De meglátom, jó lesz, és a 6. hónap végére 1000 eurót fogok keresni, ha jól építem fel a hálózatom. Valami ilyesmit állított, ami egy akkori egyetemistának jól is hangzott, meg kell hagyni. Bele is vágtam, és az elején, képzeljétek, tényleg jól ment, olyan 1-3 hónapig. Utána azonban egyre rosszabbul. Természetesen ez a felettem levő személyeket, akik a gyülekezetben voltak vezetőim, egyáltalán nem érdekelte, ők elvárták, hogy havonta rendeljek, ahhoz, hogy ők nyerjenek. Ha pedig nem táncoltál a zenéjükre, kezdtek rossz szemmel nézni.
nem mintha addig nagyon is kedveltek volna, de akkor az MMA által még nyilvánvalóbbá vált. Sőt az is, hogy csak érdekből tartanak hozzám. Így aztán, miután leállt a 6 hónapos egyezség, teljesen végeztem az MMA-jel. Az illető közösségbe pedig 2009 közepe óta többet nem voltam. Sajnos nem úsztam meg pénzzel, csak egy kisebb adag eladatlan áruval, és mindmáig meg nem térült olyan 650 plusz-minusz euróval. De nem zavar. Az se, hogy elmegyeztem, sőt, hogy elég hosszú ideig tagja voltam az Ecclesia közösségnek. Ugyanis néhány dologra kinyitották a szemem. Összegzésként az MMA pénzéhessé tesz és kihasznál. Te pedig veszítesz. Tudom, van, aki többet veszített, mint én. Az Ecclesiában is voltak személyek. Sőt, olyanok is, akik az MV miatt hatalmas adósságokba léptek. Egyik ottani unokatestvéremmel történt például, hogy a gyülekezet egyik presbitere le, és mind a mai napig nem adta meg. Egy szó mint 100, én rosszul jártam az MV-jel. Tudom, nem volt elég akaraterőm, nem volt elég kitartásom, nem csináltam, ahogy kell, blá blá blá. Ez mind olyan MV-es propaganda. Hello. Do you want to play a game? Nos, ennyi volt mára. Like, dislike, kinek hogy tetszett, iratkozzatok fel, szóljatok hozzá, ha pedig fotósra van szükséged, szólj bátran! Szép város, Kolozsvár, én ott lakom a Szamosnál, jöjj hát, miért haboznál, angyalkám, gyere már!